megmaradt a szellemisége, és hogyha ez megmarad még akkor is, amikor nyugdíjasok leszünk, az nagyon jó lesz. A golfpályán köttetnek Japánban a japán üzletek 70%-ban. Azt gondolom, hogy a magyar nemzetpolitikában megszülető döntéseknek is, a magyar életben megszülető döntéseknek is ilyen arányban, 70%-ában a helyszíne Tusnádfürdő. Ez kicsit olyan volt a december 5-e, mint hogy egy családtagok elküldenék az asztal mellé, hogy nem jöhetsz a család asztalhoz. Nos, én azt kívánom 25 éves évfordulójára a tusványosnak, bálványosnak, a találkozónak, hogy soha többet ilyen elő ne fordulhasson a magyar nemzet történetében.